régészeti eredményeket is most már lehet, szeretnék bemutatni. Az Óbudai Egyetem Albarégia Műszaki Kara 2013 óta szervezi meg a Garai Géza Szabad Egyetemet, amelynek keretében az egyetem oktatói, valamint az egyetemmel szoros kapcsolatban álló szakemberek tartanak magas szintű ismeretterjesztő előadásokat. A névadó Garai Géza a Videoton egykori kiemelkedő fejlesztőmérnöke, majd fejlesztési vezetője, aki nem csupán főnöke, hanem mestere is volt számos ma Fehérváron dolgozó mérnöknek. Ennek ilyen többszörös célja is van ennek az előadáshozatnak. Egyrészt az Óbudai Egyetem, másrészt a Tudományos Ismeretterjesztő Társulat Fejér Megyei Egyesülete. Hát a város szellemi életében oly módon is részt szeretne venni, hogy hát évente néhány, úgy átlagosan talán 5 előadást szervezünk különböző témakörökből. Október 1-én kedden a Garai Géza Szabad Egyetem 60. vendége ezúttal Pokrovenszky Krisztián, régész mérnök informatikus, a Szent István Király Múzeum igazgatója volt. Az Albarégia Kar K épületében az igazgató Műszaki és Természettudományok a Régészet Szolgálatában címmel tartotta meg előadását, amelyben azokról a technikákról és eszközökről esett szó, amelyeket ő is használt térinformatikusként. A régészet úgy gondolom, hogy egy nagyobb nyilvánosságot is érdeklő témakör, és hát ennek az előadásnak a specialitása, illetve a felkérés is ebből adódott, hogy itt nem is kifejezetten csak a régészetről lesz szó, hanem a régészetet segítő egyéb társtudományokról, nevezetesen a műszaki és természettudományokról. Itt ugye bővebben arra kell gondolni, hogy a régész, ha megy terepre ásni, akkor sok eszköz és technológia segíti a munkáját. Így az ingyenes előadáson például szó esett az előzetes lelőhelyfelderítésről, a geofizikai eszközökről, a légirégészetről és a fotogrammetriáról is.